Sziasztok! Ez az otthoni sörfőzős videósorozat második része, amiben egy apát, tehát American Pale Ale-t fogunk készíteni, ami egy viszonylag egyszerű sörfajta, viszonylag egyszerű recept, tehát simán neki lehet állni kezdőként is, hogyha fazekad, gázsámolyod, meg ilyesmi kezdetlegesebb felszerelésed van, vagy ha egy ilyen automatád, akkor meg még könnyebb dolgod lesz. És mivel én ebben az automatában fogom ezt most elkészíteni, ebben a videóban a teljes folyamatot végig tudjuk nézni, hogy hogyan lehet egy ilyen vagy ehhez hasonló sörfőző automatában sört készíteni, úgy általánosságban. Ez jön most, tartsatok velem ma is! Ez így jön ki a dobozból, nagyon sokat nem kell szerelgetni, mégis megmutatom nektek, hogy egyrészt mi van a csomagban és hogy kell összeállítani. Szerintem azért is érdemes ezt megnéznünk, egyrészt, hogy utána nektek már könnyebb legyen, másrészt meg azért, mert ezáltal így az összerakás közben meg még így üresen meg tudom mutatni, hogy milyen a felépítése, és ezáltal azt is el tudom mondani, hogy tulajdonképpen pontosan hogyan működik. Amúgy azt megjegyzem, hogy amit el fogok mondani, az nem csak erre a Vevoros márkájú gépre érvényes, ugyanis szinte tökéletesen ugyanezt, a termékfotók és a leírások alapján szinte tökéletesen ugyanezt a gépet többféle márkanév alatt lehet kapni. Ez manapság nem olyan ritka, múltkor például a fémvágó szalagfűrész bemutató videóban is elmondtam, hogy ugyanaz többféle márkanév alatt kapható. Sok márka van, vannak olyanok, akik teljesen egyedi ilyen automatát vagy gépet csinálnak, de vannak többen, akik megkeresnek egy kínai gyártót, és az ő általuk gyártott gépet egy picit apróságokban a saját ízlésükre szabják, és saját márkanév alatt forgalmazzák. Hát ez is ilyen, ez egyébként ezeknek az értékéből nem volna semmit. Oké, de hát akkor, ha többféle márkanév alatt lehet kapni szinte ugyanazt, akkor mi alapján lehet választani közülük, kérdezhetnéd te. Csak nagyon gyorsan elmondom erről a véleményemet. Ugye egyrészt érdemes megnézni, amit mindenki szokott elsőre, hogy mennyibe kerül az adott márkából az adott készülék. Hát ebből a szempontból ez a Vevoros elég jó előnyben van, mert jelen pillanatban ez a legolcsóbb az ugyanilyen gépek közül. Aztán érdemes azt is megnézni, hogy mi az, ami alaptartozékként jár hozzá, mert ez nagyon nem mindegy, hogy az alapkészletben mit adnak hozzá. Gyorsan megmutatom, hogy ehhez magán a gépen kívül, már az előző videóban láthattátok, tartalmazza ezt a Hop Spider, tehát ilyen komlózó szűrőt. Egy ilyen egyébként 6-8 ezer forint, hogyha külön meg akarod venni, meg még mutatom, tartalmazza, ezt is láthattátok az előző videóban, tartalmazza ezt a hűtőspirált is, hát ez minimum egy 20-as, hogyha külön meg akarod venni, és akkor, hogyha ezeknek az értékét hozzáadod, akkor már megint csak könnyebb eldönteni, hogy melyiket választ. És hát ugye a harmadik szempont az lehet, hogy megnézed, hogy esetleg milyen apróságokban különböznek egymástól, és akkor közben, amit előszedtem, van még egy ilyen alkatrésze, tehát akkor hogyan is néz ki egy ilyen? Ugye maga a főző edény, az tulajdonképpen ez, maga a készülék, ez egy maximum 30 liter folyadék forralására alkalmas méretű főzőüst, és a gyári csomagban van még egy ilyen belső üstbélés, aminek majd mindjárt mutatom, az aljára van egy ilyen perforált rozsdamentes acél lemez. Ez gyakorlatilag ugyanolyan, mint az a szűrőlemez, amit a videósorozat első részében mutattam a szűréshez. A funkciója is ugyanaz, hogy ugye külön válassza majd a folyadékot és a malátát. Ezt ide ennek a hengernek a belsejébe be kell tenni, és akkor gyakorlatilag ez lesz az alja, tehát egy ilyen szűrőlemez aljú belső edényt kapunk, ami, hogyha így beletesszük a
főzőnek a belsejébe, és így beleakasztjuk, akkor körülbelül idáig ér le, tehát alatta lesz egy ilyen 6-8 vagy inkább 10 centi magasságú szabad tér, és ebbe a belső edénybe kell majd beletennünk a malátát, és utána ugye ez azért is előnyös ez a készülék, mert ezzel a szűrést is lehet oldani egy menetben, tehát nem kell hozzá külön szűrővödör meg egyebek, mert majd azt is mutatom, hogy ezt a belső edényt a malátával együtt ki tudod venni, és a folyadék meg bent marad. Na, és akkor, miután ezt ide beletettük, itt mutatom még, hogy a csomagban vannak ilyen apróbb alkatrészek is. Az egyik ilyen, az például ez az ilyen teleszkópos cső, amit ide ennek a szűrőlemeznek a közepén lévő ilyen menetes hengerbe kell belecsavarni. Ez egy visszafolyó cső lesz, ezt is majd szerintem egyszerűbb, hogyha majd a főzés közben már látni fogjátok, hogy működik, és akkor van még egy ilyen felső lemez, ami pedig azt fogja tudni megakadályozni, hogy a maláta felússzon a folyadék felszínére, tehát ide a belső henger belsejébe beletesszük a malátát, és aztán ezt a lemezt ide így rá kell tenni a tetejére, és ugye azért jó, hogy teleszkópos ez a cső, mert így össze tud csúszni, és a betett maláta mennyiségnek megfelelően tudjuk ennek a felső lemeznek a magasságát állítani a tartályon belül. Ugye ha több malátát használunk, akkor ez feljebb lehet, ha kevesebbet, akkor lejjebb tudjuk nyomni, és így maga a maláta az a két perforált lemez közötti részen lesz bent, így tulajdonképpen nem keveredik a folyadékkal, hanem itt tulajdonképpen lezárva található, és így a végén a szűrés annyira egyszerű, hogy egyszerűen ezt a belső tartályt kivesszük, és a cukortartalmú folyadék pedig bent marad. És akkor az összerakás még annyi, hogy ezeket az apró alkatrészeket, ami még van hozzá, ezeket felszereljük. Ugye az az üvegtető, arra jön majd ez a két fogantyú, van hozzá egy leeresztőcsap, nézd meg, egyébként ez is nagyon szuper minőségű, minden alkatrésze rozsdamentes acél, még ez a kifolyó csöve is ilyen forgácsolt rozsdamentes acélból van, tehát itt azért nem aprózták el. És még van hozzá, ezt majd mutatom, ez a szivattyúnak a kifolyó csöve, van hozzá ez a kis L-alakú cső, ennek pedig az a funkciója, hogy ahogy látod, itt az üstnek az alján van egy lyuk, a szivattyú azon keresztül szív, de hogy ne tudja szárazra szívni az alját az edénynek, hogy ne tudjon lekapni, hogyha esetleg túl nagyra lenne állítva a szivattyúnak a szívási mennyisége, ezért ezt az L-alakú csövet ebbe a lyukba ide bele lehet dugni, és akkor gyakorlatilag ezen keresztül az aljától körülbelül ilyen 3 centi magasságban fog szívni, tehát hogyha esetleg túl gyorsan szívna, akkor is mindig egy minimum 3 centi vastag folyadékréteg ugye van az edény alján, és akkor az így nem fog tudni odaégni. A csap pedig ide jön a főzőedénynek az oldalába, ugye ez lesz az, ahol majd a kész sörlét, a cukortartalmú sörlét le tudjuk ereszteni, hogy az erjesztővödörbe tudjuk tenni, és hát nagyon egyszerű, itt van egy gumitömítés, a forrat pont megfelelő méretű, és belül a hátuljára rá kell rakni ezt az anyát, és akkor belülről azt az anyát egy 29-es kulccsal kellene meghúzni, ez nem egyébként nem egy szokványos méret, és nincs is itthon, pedig nekem van egy elég nagy villáskulcs készletem, úgyhogy ilyenkor van az, hogy vagy egy ilyen állítható francia kulccsal, vagy egy megfelelő méretű dugó kulccsal hátulról ráhúzzuk az anyát a csapnak a hátuljára. Hát, mint mindig, ezt sem kell agyon húzni,
A lényeg, hogy megfelelően tömítsem, és egyébként azt még megmutatom, hogy olyan szempontból is ügyes, én szeretem az ilyen apró igényességeket, hogy ez a csap olyan kivitelű, hogy véletlenül nem tudod kinyitni, hogyha nem szeretnéd. Ugyanis itt a szárán van egy ilyen kis fellemozgatható pöcök, és itt magán a csapon pedig két másik ilyen pöcök, és gyakorlatilag, hogyha ez itt le van csúsztatva, akkor beleakad, és nem tud ez előfordulni, hogy elmész mellette, és véletlenül beleakad a nadrágod, vagy bármit, és megnyitod a csapot olyankor, amikor nem szeretnéd, és akkor elveszíted a sörlét. Csak úgy lehet kinyitni, hogyha ezt felhúzod, és akkor lehet elfordítani, és akkor visszamegy, és akkor megint csak fixen a nyitott pozícióban tartja. Ez szerintem egy ügyes dolog. És ez a kis szűrő, ez pedig ide a csapnak a végére való, azt mondja a használati útmutató, hogy ide a csapnak a belső felére kell ráhúzni, és akkor egy ilyen szorító bilincsel rászerelni, hogy amikor majd kifelé engedjük az anyagot az edényből, akkor az esetlegesen ide alulra bejutott maláta darabkák kiszűrésre kerüljenek, de hát ugye mivel eleve a belső üstnek rácsos, perforált az alja, ide elvileg nem sok maláta darabka juthat be. És akkor már csak ez a két cső van vissza, ez egy ilyen kétszer derékszögben hajlított rozsdamentes acélcső, aminek a végére jön rá ez a szilikon csődarab, ezt csak itt simán rá kell húzni, és mivel ráfeszül, rajta marad. És a másik vége pedig ebbe a gyors csatlakozóba jön. Itt ezt a két kart lenyomva ezt így lehet rögzíteni a helyén, kilazítva pedig el lehet fordítani, vagy ki is lehet venni a helyéről. Méghozzá ez azért fontos, mert ez a szivattyú, innen ugye mutattam, hogy alulról szív, ezen a csövön nyomja fel a folyadékot, és ezen itt pedig rányomja a malátának a tetejére, mert hogy ezek a sörfőzőgépek úgy működnek, hogy ugye ahogy mutattam, ide a belső edénybe belerakjuk a malátát, beletesszük az edénybe a vizet, és működés során, hát hogy ne párologjon nagyon, rátesszük a tetőt, és úgy működik, hogy miközben melegíti és a beállított hőmérsékleten tartja, ezt majd mutatni fogom. Közben folyamatosan a szivattyú keringteti a vizet, ezért nem kell kézzel kevergetni, nem kell fakanállal belenyúlni, vagy semmi ilyesmi, hiszen alulról folyamatosan a szivattyú elszívja a folyadékot, és ezen a csövön keresztül rányomja a maláta ágynak a tetejére, amin folyamatosan mindig keresztül folyik, tehát folyamatosan áramlik a malátán keresztül a folyadék, a felmelegített adott hőmérsékleten tartott folyadék, és ezáltal folyamatosan tudja kimosni belőle a keményítőt, és abból minél több cukrot előállítani. És ezért van az is, hogy ezeknél a gépeknél gyakorlatilag nem kell semmit csinálni, nem kell kevergetni, semmit nem kell csinálni, azt is mutatom majd, hogy a hőmérséklettel sem kell foglalkozni, hiszen az elektronikáját be lehet úgy programozni, hogy akár 9 különböző hőmérsékletű beállított ideig tartó, hőntartó fázist be tudsz programozni, és akkor miután elindítottad, azt teljesen magától csinálja, és egyáltalán hozzá se kell nyúlni a folyamat során. De ezt már is mutatom. No, először nézzük a legfontosabb összetevőt, a malátát, amit, ahogy az előző videóban láthattátok, már elmondtam, nem darálni, hanem roppantani kell, ezzel a kézzel hajtható, de ilyen akus csavarozóval is meghajtható roppantóval fogom használni. Ezt a lapot már én csináltam rá OSB-ből, meg ilyen stafni darabokból, hogy így pont illeszkedjen egy ilyen 20 literes vödörnek a tetejére.
És a recept. Ez, ahogy mondtam, egy APA, tehát American Pale Ale. Ez egy viszonylag egyszerű recept, amit én szoktam főzni, összesen 2 malátából van. Az egyik a legnagyobb tömegben Pale Ale maláta van benne. Ez az egyik legalapabb maláta, az ilyen felső erjesztésű, vagyis él sörök egyik alapmalátája. Ez egy ilyen viszonylag világos, viszonylag semleges ízű sört adó maláta. Ebből fogok bele rakni 5 kilót, meg 40 deka müncheni. A müncheni az egy olyan maláta, amit inkább ilyen kiegészítésnek, szín és íz hozzáadására szoktunk használni. Ez a Pale Ale, és ez pedig a müncheni, hát ránézésre így ugyanolyan, de ez arra jó, hogy ilyen plusz borost, sötétebb borostyános színt ad a sörnek, és egyfajta ilyen teltebb, malátásabb, karamelles íz és illatot ad hozzá. Ettől lesz ilyen szép borostyán színű a sörünk, és az a fajta karamelles, malátás teltség, amit ez hozzáad, az pedig nagyon jól fog együtt dolgozni a sörhöz majd hozzákerülő nagy mennyiségű citrakomlónak az ilyen citrusos, komlós íz és illatával. Úgyhogy most egyszerűen annyi a dolgunk, hogy a malátát beleküldjük ide a gépnek a töltsérébe, hát oda olyan majdnem 3 kiló belefér egyszerre. A gépet ide rá, és akkor egy ilyen alacsonyabb fordulaton, olyan 600-as fordulaton nyomjuk le rajta. Most ez a gép, ez kicsit több mint 1 mm-es ilyen hengertávolságra van állítva. Nekem ez vált be, majd mutatom, hogy mi erre aprítja így a malátát. Na hát ennyi, körülbelül 2-3 perc az egész. Hát oda az egyik hengert forgatja a fúró, és a másik pedig attól forog, hogy a szemek közé szorulnak és átmennek közötte. Na és itt van a kész maláta, amint látod, nagyon kevés lisztes része van, a nagy része az inkább ilyen 1-2 mm közötti darabka, és ahogy látod, amit az előző videóban is mondtam, ami nagyon fontos, hogy a héja az nem darálódott le apróra, hanem ilyen nagy részt így egybe maradt, és ez majd nagyon fontos lesz, hogy a gépben, illetve hogyha a fazékba csinálod, ez akkor is fontos, nem tömörödik össze nagyon a maláta, mert ez a héj, ez tulajdonképpen ilyen szellősen tartja, és így jól át tudja járni a folyadék, meg amikor majd leeresztjük róla a levet, és leszűrjük, akkor is jól keresztül tud folyni az anyagon a folyadék, mert ez a héj, ez lazán tartja. Az ilyen gépeknél ez még fontosabb, mint a fazéknál, hiszen ott tudod kevergetni egy fakanállal, itt viszont ugye bele lesz rakva, és utána nem nyúlunk hozzá. Tehát itt még fontosabb, hogy ne tömörödjön össze, ezt tudjuk segíteni rizshéj hozzáadásával, ezt is a sörfőzőboltokban lehet kapni. Ez hasonló, mint a malátahéj, csak még merevebb, ilyen merevebb az anyaga, és hogyha ebből mondjuk ehhez a mennyiséghez 1 litert hozzákeverünk, akkor az még inkább lazán fogja tudni tartani, és még kisebb eséllyel fog összetömörödni nekünk a gépben, úgyhogy most 1 litert ebből még ide hozzárakok. És hát persze ezt érdemes összekeverni, hogy mindenhol egyformán legyen benne. Itt sajnos elfelejtettem bekapcsolni a mikrofont, úgyhogy most alámondással hallhatjátok a lényeget. A sör második fontos alapanyaga a víz. Én most csapvizet használok,
aminek a klórtartalma akár ízhibát is okozhat a kész sörben. Ezt a legegyszerűbben C-vitamin, azaz aszkorbinsav hozzáadásával semlegesíthetjük. Mivel a C-vitamin savas kémhatású, a magas vízkeménység ellen is használható. Egy ilyen főzethez a klór miatt 1 g bőven elég. Én ezt egy ilyen kis Kínából rendelt 100 g-os pontosságú mérleggel mérem ki. A maláta mennyiségéhez képest olyan 2,5-4 szeres vízmennyiséget érdemes használni. A malátát kilóban mérjük, a vízet is mérhetjük kilóban, mert ugye annak 1 literje pont 1 kiló. De most az esetünkben 5,4 kiló malátánk van, annak a 4-szerese az 21,6 liter lenne, de a 4-szeres szerintem sok, inkább olyan 3-3,5-szeres mennyiséget szoktam én használni, hogyha túl híg a malátálé, túl híg a cefréző folyadék, az sem előnyös, mert egy bizonyos sűrűség fölött működnek igazán jól a keményítő bontó enzimek. Tehát én azt mondom, hogy ehhez az 5,4 kg malátához egy olyan 19 liter vizet fogok beleönteni a gépbe, és hogy gyorsabban felmelegedjen, eleve meleg vizet hozok a csapból. És akkor most mehet bele a C-vitamin is, ez itt egy pár pillanat alatt fel is fog oldódni. Az itt látszik, hogy nagyjából pontos a beosztása, szerintem nem teljesen, mert 19 liter vizet mértem bele ilyen 5 literes kannákkal, és inkább ilyen 18-at mutat csak, de hát most igazából ez nem egy lényeges különbség. Most jön az, hogy beletesszük ezt a belső edényt. Most ez a felső rács, ez még nincsen betéve, viszont ennek a kihúzható csőnek a tetejére ez a műanyag kupak rá van tekerve, hogy a csőbe ne tudjon belepotyogni a maláta, amikor beletesszük, beleöntjük ide a belső vödör részbe. Ahogy szépen szuperül belefér. És akkor most jön az, hogy ezt a kupakot le kell venni, és ezt a felső rácsot rá kell tenni, óvatosan, és akkor most jöhet az, hogy rámegy a gépre a tető, és rá jön ez a cső is, amivel ugye a szivattyú fogja majd nekünk felfelé nyomni alulról a sörlevet. Na és akkor gép bekapcs, 39 fokot mutat, mert hogy ugye meleg vizet tettem bele, már annyira, amilyen a csapból jött. Elindítom a szivattyút, és elindítjuk a programot is. A programozásba most nem akarok belemenni, nem akarom elsivatagosítani ezt a videót, ezzel lesz majd erről egy következő rész, ahol a programozást részletesen bemutatom. A lényeg, hogy most egy olyan programot állítottam be, aminek az első fázisában lesz egy 15 perces, 54 fokos fázis. Ezt a fehérje pihentetésnek hívják, igazából arra szolgál, hogy a sörünknek jó állagú és tartós habja legyen. Az a helyzet, hogy most már olyan szinten van a malátagyártás, hogy erre a fázisra igazából az esetek többségében nincs szükség, de én azért megszokásból beszoktam iktatni. Ezzel indul a program. A 2500 wattra állítottam a fűtőteljesítményt, hogy minél hamarabb elérjük az 54 fokot, és akkor fog szólni a gépünk, hogy igazából akkor kellene beletenni a malátát, de mivel meleg vizet raktam bele, már majdnem ott tartunk, úgyhogy ezzel nagy hibát nem vétettünk. Elindítottam, és most az történik, hogy elkezdi melegíteni a vízünket, és szólni fog, amikor eléri az 54 fokot, és akkor elkezd visszaszámolni 15 percet.
Ott a csőnek a végén azt a kupakot nem szabad rajta tartani, mert ez a cső ilyenkor visszafolyó csőként, túlfolyóként funkcionál, mert látod, hogy ahogy szívja föl alulról a csövön a folyadékot, az elkezd felgyűlni itt a maláta ágy tetején. Az nem baj, hogyha itt az egész felületén van, mert akkor mindenhol egységesen szivárog rajta keresztül lefelé, tehát mindenhol átjárja, nem csak ott, ahol a szivattyú nyomja fölfelé, de hogyha túl gyors a folyadék felsz felé szivattyúzása, akkor egy idő után azon a középső csövön túl tud folyni, hogy mindenképpen alul megfelelő mennyiségben legyen a folyadék, tehát ne gyűjjön föl itt fölül. Viszont nem szükséges nekünk, hogy azon a túlfolyó csövön menjen lefelé. Látod, most már el is kezd mindjárt rajta átbukni, tehát most egy kicsit túl gyors a szivattyúnknak a sebessége, olyankor itt ennek az oldalsó csapnak a részleges zárásával tudunk visszább venni a szivattyúnak a szívási sebességén, és akkor olyankor érdemes úgy beállítani, hogy legyen folyadék itt a malátaágy fölött, de ne a túlfolyó csövön folyjon lefelé, hanem leszivárogjon a malátán keresztül az egész. Most elérte az 54 fokot, és akkor jelez nekünk, hogy a meshing, tehát a cefrézésnek az első fázisa elindult, és akkor most szépen vissza fog számolni. Mutatja, hogy negyed órán keresztül ezen a hőfokon fogja tartani, hát tökéletesen 54-en nem tudja, hanem egy picit mindig túlemeli, mit tudom én, 55-ig, aztán meg 53-ig leengedi, és nagyjából így fog ingadozni. Úgyhogy most a következő 75 percben igazából semmi dolgunk nincsen, mert a 15 perc után a gép automatikusan tovább fog lépni a következő fázisba. Oda 66 fokot állítottam be, azt 60 percig fogja tartani, tehát először felmelegíti 66 fokra, oda egy 1500 wattos fűtőteljesítményt állítottam be, hogy ne a maximális teljesítménnyel melegítse fel odáig, mert akkor itt lent a fűtőszál közelében már előfordulhatna, hogy túlmelegszik a folyadék, és az az enzimek működése szempontjából hátrányos, hogyha akár csak rövid ideig is túllépjük azt a hőfokot, amin tartani akarjuk a következő fázisban a malátának a hőmérsékletét. Tehát kicsit lejjebb vettem a fűtési teljesítményt, egy 66 fokot állítottam be, azon lesz egy órán keresztül. Ahogy láttátok, nekünk dolgunk nincsen, kevergetnünk sem kell, mert folyamatosan szivattyúzza föl a tetejére a folyadékot, ami folyamatosan átfolyik rajta, és így folyamatosan mossa ki a keményítőt a malátából. Hogyha fazékban csinálnánk, akkor hát sokkal melósabb lenne a dolog, mert akkor most folyamatosan kevergetnünk kellene. Így a hőntartási fázisokban is érdemes egy olyan 5, maximum 10 percenként megkevernünk a cuccot, és ráadásul, hogyha minél magasabb hőmérsékletű fázisban vagyunk, annál gyorsabban hűl le a kívánt hőmérséklet alá a malátánk, hiszen egy gázsámolyon egy fazékba azt nem tudod megcsinálni, hogy folyamatosan megy alatta a gáz, mert akkor túlmelegedne, hanem felmelegíted kevergetés közben arra a hőfokra, aztán utána elzárod a gázt, és utána maximum 10-15 percenként vissza kell menned a fazékhoz, újra alágyújtanod egy percre, hogy visszamelegítsd, mert addigra már néhány fokot lehűl, visszamelegítsd, megint kevergetni. Tehát főleg egy ilyen hosszabb, több lépcsős sörkészítési folyamatnál, hiszen bizonyos söröknél jóval több hőfok lépcső van, meg akár hosszabb hőntartási fázisok is, ott nagyon sok melóval jár, hogy tényleg 10 percenként ott kell állnod a fazék mellett, kevergetni, újra alágyújtani, meg ilyenek. Ebből a szempontból óriási előny egy ilyen gép, hogy ezt elindítod a programot, és utána semmi dolgod mindaddig, amíg ki nem kell venni majd a malátát a szűrés során, de hát az ugye 75 perc múlva lesz, addig igazából semmi dolgunk vele, vagy esetleg lehet előkészíteni az eszközöket a következő lépésekhez. Miközben itt megy a folyamat, két dolgot
azért elmondanék nektek. Az egyik, hogy arra nagyon oda kell figyelni, hogy azt a felső rácsot, amit a maláta tetejére rakunk, azt nem szabad nagyon lenyomni, mert amikor a maláta a cefrézési folyamat során magába szívja a nedvességet, akkor megduzzad, tehát a térfogata nő, és hogyha nagyon lenyomod azt a rácsot, akkor azáltal nagyon összetömörödik, amikor meg akar duzzadni. Tehát erre figyelni kell, hogy legyen helye, ahova duzzad, hogy ne tömörödjön nagyon össze emiatt. A másik meg, hogy igazából így azért a kihozatal az ezekkel a gépekkel szerintem egy kicsit alacsonyabb, mint ha fazékba csinálná az ember. A kihozatal azt jelenti, hogy az adott maláta mennyiségből a végére mennyi cukormennyiséged lesz az oldatban, mert azért szerintem, amikor ténylegesen kevergeted a fazékba, akkor azért sokkal jobban át tudja járni a folyadék, így meg azért mégiscsak ott van tömören, és közötte nyilván, ahogy szivárog le, folyamatosan átjárja, de mégsem annyira jól. Nyilván ez nem nagy különbség, én azt gondolom, hogy ilyen, mit tudom én, a tippem szerint mondjuk 5% különbség lehet a kihozatalban, így egy kevés potenciális cukor nem termelődik meg. Ez az én véleményem. És ide a cefrézési folyamat legvégére még egy 77 fokos 15 perces fázist beiktattam, ez már tulajdonképpen a kicefrézés, így ezzel a magas hőmérsékleten tulajdonképpen megszüntetjük az összes enzimnek a működését, és akkor innentől kezdve ezáltal az eddig a mostanáig létrejött cukorprofilt fixáljuk, ugyanis a különböző hőfokon tartási lépcsőknek a lényege, hogy különböző fajta cukrokat tudunk így létrehozni. Ez egy egyszerű eljárás volt, itt tulajdonképpen a cukrosítás ugye a 66 fokos 1 órás hőlépcsőn történt meg, de vannak olyan sörfajták is, ahol érdemes többféle hőlépcsőt alkalmazni, ezt majd másik receptek elkészítésénél mutatni fogom, ahol különböző erjeszthető és nem erjeszthető cukrokat is létre tudunk hozni különböző hőmérsékleten, hiszen különböző hőmérsékleten különböző enzimek dolgoznak, és ezzel tudjuk azt befolyásolni például, hogy mennyi édesség marad vissza a sörben, például egy stoutnál előnyös, hogyha erjeszthetetlen édességet okozó cukrok is maradnak a sörben, mert azok az erjesztés után is megmaradnak cukorként és édességet okoznak. Ebbe most nem megyünk bele, itt egy hőlépcső volt, meg most a végén a 77 fok, és közben már itt ezen a kis zsámolyon elkezdtem melegíteni 10 liter vizet, ugyanis miután leszűrtük majd a malátát, ezután a negyed óra letelte után, utána még a máslás során a tetejére ráöntjük ezt a 10 liter szintén 77 fokos körülire felmelegített vizet, hogy a maradék cukros lét is kimossuk belőle. Egyébként itt látod, hogy már egy ilyen szép borostyános színű levünk van. Jaj, kicsapott a pára. Na, és hangjelzéssel jelzi, hogy végzett a 15 perces hőntartással. Most jön a szűrés, tehát hogy ki kell vennünk a malátát, hogy csak a lé maradjon bent az edényben. Ehhez az a feladatunk, hogy először is leállítjuk a szivattyút. Szépen itt a csőben visszafolyik a folyadék, erre már nem lesz szükségünk, itt elzárjuk a csapot, ezt a csövet innen kivesszük a helyéről, meglevesszük a fedőt, és akkor most jön az, hogy van-e hozzá ehhez a géphez egy ilyen fogantyú, amit ide be lehet tenni. Ide ennek a na. És akkor most ki kell emelnünk ezt a malátát tartalmazó belső edényt, és meg kell... Jó, nehéz. És itt van rajta, hát tudod, ezek a kampók tartották, és itt lejjebb van még egy ugyanilyen kampósor, és így ide
fel lehet egyel feljebb akasztani, és így most szépen, ugye alul is egy ilyen szűrőlemez van, szépen a malátából kifolyik az összes lé, és addig közben már ugye itt melegszik a vízünk, azt majd ide a tetejére rá kell merni, hogy a malátában lévő maradék ilyen cukros oldatot is kimossuk. Ezzel 10 litert melegítettem, ugye 18 litert raktunk bele. Nekem az szokott lenni a tapasztalatom, hogy körülbelül a maláta súlyának megfelelő vizet magába szív a maláta, tehát annyival kevesebb lé lesz itt, ami visszamarad, úgyhogy nyugodtan van hova pótolni. Még hallatszik, hogy csurog, ezt megvárjuk. Közben itt ő megjelzi, hogy a boiling, vagyis a forralási fázis jön, de majd csak akkor, hogyha az autó gombbenyomásával tovább lépünk. Most még nem lépünk tovább, mert hogy ugye itt lecsöpögtetjük, aztán pedig még azt is rámerjük. És ezek után, amikor már úgy érezzük, úgy halljuk, hogy tovább nem csöpög, hiszen a végtelenségig nem lehet várni, akkor érdemes ezt a belső üstöt kivenni. Persze valamennyi még ilyenkor is fog folyni belőle, ezért én ide teszem erre a tálcára, és a maradékot, ami majd még kicsöpög belőle, azt még majd bele tudjuk önteni, és akkor most tovább tudunk lépni a forralás fázisára. Nyilvánvalóan az 100 fok, és 60 perc van beállítva. Először most neki indul, és megpróbálja elérni a 100 fokos hőmérsékletet. És itt látszik is, hogy a 25 litert sem éri el a forralás előtti mennyiség, a forralás során 1-2 liter még el is fog belőle menni, úgyhogy én egy kis vizet most még teszek hozzá itt a forralás előtt, vagy a forralás elején. Így lett most körülbelül egy olyan 25-6 literünk, és miközben ott melegszik a forraláshoz a sörlé, hát elég sokáig tart neki, mert azért ehhez a 25 literhez a 2500 watt se túl sok, úgyhogy ez minimum egy negyed órát eltart, mire 100 fokra felmelegíti. Közben már gyorsan elmostam ezeket a dolgokat, ezeket érdemes minél hamarabb, hogy ne száradjon rá a cukros lé. Ilyenkor egyből a legkönnyebb lemosni róla. Ezeket nem kell fertőtleníteni, hiszen legközelebb is úgyis a forralás előtti dolgok történnek csak ezekben, és a forralás úgyis fertőtleníti magát a sörlét, ezeket elég csak vízzel elmosni. Hát szépen lassan melegszik, pedig már rátettem a fedőt, hogy legalább amíg melegszik, addig rajta legyen, aztán meg majd levesszük, hogy rendesen tudjon forni, mert akkor viszont már kell, hogy tudjon párologni is. És közben itt előkészítettem a komlót, ez egy 50 g-os csomag Centennial, ennek a felét mértem ki. Itt van az acskóba a másik fele, ezt fogjuk beletenni a forralás legelején, és ebbe a gépnek a tartozékaként kapott Hopspiderben fogjuk belelógatni. Na, elkezdődött a forrás, 100 fokot mutat, meg így látszik is, hogy bugyog. Most szépen levesszük a tetejét, és akkor most jön az, hogy az első adag komlót beletesszük. Ide szépen így bele kell csak akasztani ezt a rácsot. Belemegy a komló, és kész. Ilyenkor figyelni kell rá, hogy a cuccban lévő fehérje az ilyen habként feljön a tetejére, és ez itt ilyenkor viszonylag
könnyen kifuthat még, úgyhogy erre figyelni kell. Ez aztán majd a forrás során ennek egy része így lebomlik és megszűnik habnak lenni. Ami meg, hogyha nagyon nem akar, akkor én a forralás vége felé a maradék ilyen barna színű habot leszoktam szedni. Hát majd meglátjuk, hogy lesz-e olyan. Úgyhogy most ez 40 percig így marad, akkor megint fog szólni a gép. Úgy van beállítva, hogy a forralás 40. percénél szóljon, akkor megint teszünk majd bele egy adag komlót. Mert itt a program elkészítése során az is beállítható, hogy maga a forralás során mikor, hányszor szóljon, amikor a tervünk szerint újabb komlóadagokat akarunk berakni, és akkor ezeket az időpontokat is ide be lehet állítani. Egy következő videóban, ahogy mondtam, már majd a programozást külön részletesen megmutatom. És amíg a komló ott a háttérben forrogat, addig mi elkezdhetjük kifertőtleníteni az összes cuccot, amivel a sör a forralás után érintkezni fog, hiszen a forralás előtt tulajdonképpen mindegy, előtte nyilván legyenek tiszták az edények, de nem kell, hogy fertőtlenítve legyenek, hiszen a forralás mindent fertőtlenít, viszont a lehűtés után, amivel érintkezik, azt már mindent fertőtleníteni kell, hogy utána csak a betett élesztő dolgozzon benne, ne pedig olyan baktériumok és egyéb dolgok, amiket mi nem szeretnénk, hogy benne legyenek. Hát mi az, ami ugye a hűtés után érintkezni fog a sörrel? Hát maga az erjesztő tartály, annak a teteje, abban van egy ilyen gumi és dugó féleség, amibe jön a kotyogó ide, ugye az erjesztőnek a tetejébe. Ezeket fertőtleníteni kell, magát a mérőhengert és a fokolót, amivel az erjesztő lezárása előtt meg fogjuk nézni, hogy milyen töménységű, milyen cukortartalmú sörlét tudtunk előállítani. Ehhez azért kell, hogy majd az erjedés végén is megmérve meg tudjuk állapítani, hogy mekkora lett az alkoholtartalma. A fertőtlenítéshez én 25 g ilyen Chemipro oxit használok, ezt csak simán beleöntöm a tartályba, meg 5 liter meleg vizet. Remélem, hogy minden csap el van zárva. Ezt a tartályt is most fogom először használni, úgyhogy ezért, már csak ezért is ki kell tisztítani, meg igazából most az is kiderül itt az első feltöltéskor, hogy itt a csapnál, illetve a hőmérőnél nem folyat-e. Hogyha igen, akkor ott még lehet húzni a csavarján. Nagyon jó, nem folyat. Látszik, hogy az oxi az nem fehér, hanem ilyen nagyon apró buborékokat fejleszt, hiszen ez egy aktív oxigént fejlesztő szer, és ezáltal tisztítja és pusztítja el a baktériumokat. Úgyhogy most ezzel a szivacsal még így finoman áttörlöm az egésznek a belsejét, hogy mindenhol érje az oxi, meg elmosom benne a mérőhengert, a kotyogót, a dugót és a fokolót is. Közben meg letelt az első 40 perc a forralásból, csipog a gép, úgyhogy jöhet bele a második adag, egy újabb 25 g. És akkor ezzel megy is tovább az idő, 20 perc, meg majd még a legvégén rakunk bele egy kis citrát, akkor is jelezni fog. Na és vége a programnak, úgyhogy igazából le is lehet kapcsolni a gépet, és még
belemegy egy utolsó adag komló, 25 g citra. Ez már nem a forralás alatt, hanem így a legvégén fog belekerülni. A csomagoláson rajta vannak az adatok is, hogy például 13,1% az alfasav tartalma, az elég magasnak számít, tehát ez a citra komló, ez keserű komlónak is alkalmazható, és aromakomló is egyébként, az ilyen apa és ipa sörökben szokták használni, mert nagyon kellemes, citrusos illatot és ízt kölcsönöz a sörnek. És ilyenkor ezt, hogy legyen hatása, érdemes majd egy kicsit így néhányszor megmozgatni, hogy beleázzon az íze és az illata a sörbe, és aztán meg majd az erjesztés közben ugyanebből a fajta komlóból még 75 g kerül bele hideg komlózás formájában. Most ezt egy picit még hagyjuk ázni, és aztán jön a hűtés. Amihez ezt szintén a sörfőző automatához gyárilag adott hűtőspirált fogom használni. Nagyon szuperül van megcsinálva, pont akkora átmérőjű, hogy pont jól belefér, meg pont olyan magasan van így visszahajtva, hogy nem ér le az aljáig, hanem itt a csap fölött lóg benne a folyadékba. Meg is mutatom, hogy megy bele. Egy kicsit a komlóról leszedjük a vizet, de aztán azt visszateszem még egy kicsit ide belőle. És akkor ez a spirál úgy működik, hogy az egyik végére, méghozzá nem is mindegy, hogy melyik végére, hanem arra a végére, ami így lemegy az alsó felére, arra rá kell kötni a hideg vizet, a másik felére pedig csináltam egy ilyen másik slagdarabot. Egyébként ezt a toldó részt majd megmutatom, hogy milyen toldó ez, ami ilyen slagcsatlakozó, a másik vége pedig az ilyen 8 mm belső átmérőjű szilikoncsőhöz jó. Ezt a Temuról sikerült ilyet vadásznom, és akkor így tudtam megoldani, hogy ennek ezt a 9 mm külső átmérőjű fémcsövet egy ilyen szilikoncsővel, meg egy ilyen adapterrel át lehetett variálni ilyen slagcsatlakozósra. A lényeg, hogy most megnyitjuk a vizet, és a spirálban, ahogy a víz alulról fölfelé végigmegy, a forró lébe ázó spirálban a víz felmelegszik, és ezáltal a sörlét pedig lehűti. Közben egyébként visszakapcsolom a gépet, mert így az üres képernyőn, ezt mindjárt megmutatom közelről, mutatja a hőmérsékletet, és így tudjuk ellenőrizni, hogy hol tartunk a hűtéssel. És így néz ki a komplett rendszer, ugye ezen a világos zöldön bejön a víz, a másikon pedig jön, na most ért ide, itt már látszik is, hogy elkezdett jönni rajta, a másikon pedig kijön, és azt egyébként ebben a dézsában gyűjtöm, hogy aztán majd locsolásra el lehessen használni, meg így azt is látni fogjuk, hogy igazából mennyi víz kell ahhoz, hogy lehűljön a sörlé. Kíváncsi vagyok én is, hogy mennyire vízpazarló ez a módszer. Nagyon meleg, érezhetően, rendesen nem is bírom bent tartani a kezem, szerintem ez legalább egy 70 fokos ez a víz, ami kijön, tehát ebből látszik, hogy baromira hatékonyan működik a spirál, hiszen nagyon sok hőt kivesz a sörléből, és akkor itt mutatom, hogy ott van benne a legfelső karika is a folyadék szintje alatt van, tehát a teljes spirál részt vesz a hűtésben, a komlót meg még egy-kétszer megmozgatom, és aztán meg kiveszem, most már elég lesz be, hogy bennem volt eddig. Hát eddig körülbelül egy olyan 15 liter víz ment ki, és látszik itt, hogy már 81 fokig lement, úgyhogy ez jó gyors lesz ez szerintem. Ugyanis ilyenkor az a feladat, hogy a lehető leggyorsabban lehűtsük a sörlét 25 fok alá, hiszen
amíg olyan 60-70 fok fölött van, addig ugye nem tud befertőződni a levegőben lévő dolgoktól, de amikor már olyan 50 fok alatt van, akkor viszont már akármilyen dolgokat, ilyen vadélesztőket, meg egyéb baktériumokat bekaphat a levegőből. Tehát az a célunk, hogy minél kevesebb időt kelljen 50-60 fok alatt töltenie a zárt erjesztőn kívül, ezért kell minél gyorsabban lehűteni. Hogyha fazekad van, az előző videóban mutattam, akkor ebbe a dézsába, hideg vízbe be lehet állítani, ezzel a spirállal viszont sokkal egyszerűbb az egész, már most 74 foknál tartunk, nagyon jól látszik, hogy tök gyorsan viszi lefelé. Ma már 35,7 foknál járunk, tök gyorsan sikerült ideig eljutni, már ide hoztam a fertőtlenített erjesztőtartályt, meg közben elkezdtem előkészíteni az élesztőt, mutatom. Ez egy American West Coast élesztő, és én úgy szoktam a sörbe beletenni, hogy előtte egy ilyen, mondjuk kb. Egy deci vízben megnedvesítem, így egy 10 perc alatt így magába szívja, és utána ezt az ilyen kis krémszerű dolgot lehet majd a sörbe beleönteni, és akkor nem közvetlenül a cukros sörlét kell magába szívnia, hanem ilyenkor egy kis tiszta vízzel hidratálódik először. Na hát a dézsa kétszer tele lett, körülbelül olyan 160-170 liter víz fogyott, 27 fokig sikerült levinni. Az a helyzet, hogy így nyáron a több mint 20 fokos víz jön a csapból, szóval így nem igazán tudtam lejjebb. Minden esetre most ezt így hagyom, amire az élesztő dolgozni kezd, addigra úgyis le fog hűlni 25 fok alá, igazából az ideális az olyan 21-2 lenne, hát szerintem annál a lakásban is melegebb van, nekem nincsen külön erre hűtőm, ahol pontosan be tudnám állítani a hőmérsékletet, úgyhogy gyorsan kikapom belőle ezt a spirált. Azt el kell, hogy mondjam, hogy nagyon jól dolgozott, nagyon egyszerű, sokkal könnyebb ezzel hűteni, mint hogyha a fazekat kellene nem tudom hány új vízbe belerakni, meg hát ugye sterilebb is, mert ezt amikor belerakod, akkor még 100 fokos a lé, tehát sterilizálódik, és akkor utána pedig ugye nem kell kivenni, berakni, meg semmi ilyesmit csinálni. Most az jön, hogy mérünk egy sűrűséget, hogy milyen cukortartalmat sikerült előállítanunk. Ahhoz itt van benne a mérőhengerben a fokoló, ezt a kancsót is az előbb már lefertőtlenítettem. És akkor így innen ott látszik a 10-es, és akkor a hab eltakarja, hát körülbelül olyan 11 és fél. Ez ide mehet bele, és szintén egy fertőtlenítés után egy ilyen szilikoncsövet ide ráhúztam a csapra. És közben most, hogy jól elkeveredjen, most teszem bele az aromazim enzimet. Ez az ilyen komló hangsúlyos söröknél, mint például az apa, segíti a komló aromáknak a kiteljesedését, egy nagyon picit a keserűségből visszavesz. Ezt is majd a következő videóban részletesen bemutatom. Ezt ilyenkor bele lehet szórni a sörlébe, és most teszem bele a Clarity Ferm enzimet is. Ez azért kell, mert a gabi gluténmentesen táplálkozik, és hát a sör, mivel gabonából van benne glutén, és ezzel az enzimmel, ez egy ilyen 10 ml-es kis üvegcse, ezzel elvileg teljesen, vagy legalábbis a megengedett határértékek alá lehet csökkenteni a sörnek a glutén tartalmát, és ezt is ilyenkor az erjesztés előtt kell az erjesztővödörbe önteni. Ez egy ilyen
átlátszó kis folyadék. Itt látszik, hogy körülbelül olyan 23-24 liter lett a mennyiség, és akkor most jön vele az élesztő. Látszik, hogy már itt elkezdett habzani, tehát elkezdett élni, elkezdett dolgozni. Ide így szépen beletesszük. És most jön az, hogy a sörnek kell adnunk egy kis oxigéntartalmat, hogy az élesztő jól fel tudjon szaporodni. Ezt a legegyszerűbben úgy tudjuk megtenni, hogyha így csobogtatjuk egy kicsit. Meg egyébként az élesztőhöz ilyenkor egyfajta élesztő tápsót is lehet adni, ilyenkor a sörléhez, ami az élesztőt segíti abban, hogy jól fel tudjon szaporodni. Én most ilyet nem használok, de erre is ki fogok térni a következő videóban, ahol az erjesztésről és a palackozásról lesz részletesen szó. Jó, és végül lezárjuk a cuccot. Ide a tetőnek a közepébe bejön a kotyogó. Ezt ilyen csatokkal lehet lezárni. Itt a tető belsejében egy gumitömítés van. És ezért így légmentesen zár. Ide a kotyogó belsejébe jön egy kis víz, aztán meg megy be a helyére. Ha esetleg nem tudnád, hogy a kotyogó mire szolgál, akkor az azt bizonyítja, hogy nem nézted meg a videósorozat első részét, úgyhogy akkor viszont hajrá, ha megnézted, akkor tudod, hogy ez arra való, hogy a szén-dioxid ki tudjon jönni, de befelé viszont ne tudjon jutni semmi kórokozó. Na, másnap reggel az élesztő már dolgozik, hiszen a kotyogóból szépen jönnek a bubik. Most arra 23 fokra lement a hőmérséklet, hát az már majdnem jó. Amúgy baromi jó ez a hőmérő, hogy folyamatosan lehet rajta, nyomon lehet követni a tartály belsejében lévő hőmérsékletet, és egyébként pontos is, mert a másik hőmérőmmel, amit már hosszú évek óta használok, rámértem, mielőtt lezártam a tartályt, és Celsius fokra ugyanannyit mutatott. Hát most ugye várunk egy hetet, hogy az erjedés végbe menjen. Erről az egész folyamatról, a hidegkomlózásról, az élesztőkről, a hőmérsékletekről, meg még nagyon sok mindenről csinálok majd egy külön videót, és abban részletesen bemutatom majd ezt az erjesztő tartályt is, de most annyit el tudok már róla mondani, hogy igazából nagyon jó, sokkal jobb, mint az eddig használt műanyag vödör, mert egyrészt sokkal könnyebben tisztítható, nagyon masszív, nagyon jól cipelhető, tehát pont jó helyen van ez a két füle, azért amikor ez tele van, akkor ezért ez 30 kg fölött van, és sokkal kényelmesebben vihető, mint az a műanyag vödör, amit én eddig használtam, annak mindig le akarta vágni az ujjamat a széle, ahol cipelni kellett. Úgyhogy na, hát azért ez egy más minőségi kategória. A linkjét berakom a videónak a leírásába, ahogy az automatának a linkjét is berakom a leírásba. Még tegnap mindent elmostam, az aljára egy nagyon kicsit középen, valószínűleg a forralás elején, amikor nagy erővel melegítette, és volt azért némi ilyen fehérjes lerakódás, egy nagyon picit lekapott, de csak egy nagyon kis részen, de azt is könnyű volt eltávolítani. Azt kell, hogy mondjam, hogy láthattátok ti is, minden szempontból kifogástalanul működött ez a gép. Nekem nagyon tetszik, ugyanis 10 év fazékban való sörfőzés után egyrészt ezzel sokkal gyorsabb volt az egész folyamat, nem kellett itt állnom órákat és kevergetni, meg 10 percenként alágyújtani, meg ilyesmi, mert elindítod a programot, és akkor megy. Az is baromi
nagy előnye, hogy a szűréshez sem kell külön eszközrendszer, nem kell ahhoz kiszedni a fazékból, átmerni másba, meg ilyenek, hanem ugye maga a szűrés is ebben megtörténik, úgyhogy kiemeled a belső fazekat, a máslás is megtörténik úgy, hogy erre rámered, szóval több minden megtörténik ebben, és nem kell egy csomó mindenhez külön eszköz. Egyébként meg nagyon jó minőségben van elkészítve, kellően masszív, jó az anyag használata, és ahogy mondtam, ez jelenleg az ilyen felépítésű és hát nagyon hasonló gépek közül messze a legolcsóbb, ez most olyan 100 000 forint körül kapható, úgyhogy én ajánlani tudom, én ezt fogom használni a jövőben, mert nekem bevált ez a módszer. Igazából már sajnálom, hogy nem ruháztam be régebben egy ilyenbe, mert egyébként, hogyha megveszed a rozsdamentes fazekat, meg a gázsámolyt, meg mindent, akkor se biztos, hogy ennél nagyon olcsóbbra jössz ki a végére, hogyha mindezt direkt csak a sörfőzés miatt veszed meg. És ezzel a konnektorba dugható fogyasztásmérővel mértem is a teljes áramfogyasztást a tegnapi főzős nap alatt, és az jött ki, hogy összesen az automata meg a kis villanyrezsó, amivel ugye a máslóvizet melegítettem, összesen 6 kW-ot fogyasztott, abból körülbelül 1 kW lehetett a kis rezsónak a fogyasztása, és nagyjából 5 kW-ot fogyasztott ez a gép. Ez átszámolva a mostani 36 forintos elektromos áramárra, ez ugye azt jelenti, hogy ez olyan nagyjából 200 forint, amikor meg a gázpalackot és a gázsámolyt használtam, az olyan körülbelül 10 főzésre volt elég egy gázpalackban lévő gázmennyiség, és 8000 forint egy cserepalack, ami azt jelenti, hogy úgy egy főzés viszont nem 200, hanem 800 forint, csak hogyha csak az energia oldalát nézzük. Nyilván nem ezen a főzésenként 600 forintnyi különbségen fog múlni az embernek az anyagi boldogulása, de hát még ilyen szempontból is jobban járhat az ember, hogyha egy ilyen elektromos készüléket használ. Nálunk meg ez ugye különlegesen előnyös, amióta a napelemek termelik az áramot. Egy következő videóban a folyamat további részét is meg fogom mutatni, részletesen beszélek majd az erjesztésről, annak a különböző paramétereiről, a szükséges adalékanyagokról, meg még egy csomó mindenről, meg a palackozásról is lesz szó abban a videóban, úgyhogy tartsatok majd velem akkor is. Remélem, hogy ez a mostani hasznos volt a számotokra, hogyha igen, kérek egy lájkot a videó alatt, iratkozz fel, ha még nem vagy, mert nem sokára a sörfőző videósorozat folytatódik. Addig is, sziasztok!